Welcome back, üdvözöllek. A következő ige a vezetni. Vezetni. Most erre a szóra, erre az igére fogunk különböző példamondatokat nézni, hogy vezetni. Sok képet fogunk megnézni itt is, különböző példákat fogunk közösen megnézni, te és én. Közösen megnézünk különböző példamondatokat erre az igére, hogy vezetni. Ez itt egy férfi a képen, és ő vezet. Ő most ezen a képen autót vezet. Valószínűleg egy autóban ül, a biztonsági öv, ez itt, a biztonsági öv, az be van csatolva, klik, be van csatolva, a biztonsági öve fogja a kormányt, mindkét kezével fogja a kormányt, és autót vezet. A második képen ez ugyanaz a férfi, látom, hogy ez a férfi és ez a férfi, ez ugyanaz a férfi, és ez a férfi itt valószínűleg egy kamiont vezet, szerintem ő itt egy kamiont vezet ezen a képen, ez itt egy piros kamion, és ez a férfi most egy piros kamiont vezet. A kezét azt egy kicsit kirakja az ablakon, és egy kamiont vezet. Ennek a kamionnak itt egy nagy visszapillantó tükre van. Ez itt egy visszapillantó tükör. Ez nem egy könnyű szó, ez a visszapillantó tükör, ami azt jelenti, hogy vissza, pillantani, igazából most, amit csinálok, ez egy pillantás. Ez egy pillanat. Vissza, pillantó és tükör. A tükör az pedig azt ismered, ez egy tükör. Tehát ennek a kamionnak egy nagy visszapillantó tükre van. Ez a harmadik kép, itt pedig egy nő, aki vezet egy autót, és szerintem ez egy sárga autó, szerintem ez egy elektromos autó, elektromos autó. Ez a nő, ez egy sárga elektromos autót vezet, neki is a biztonsági öve az be van kötve, vagy be van csatolva. Be van csatolva a biztonsági öve, be van kötve, és ő nagyon figyel. Nagyon néz, hogy vajon milyen a forgalom, hol a többi autó, és ez a nő egy sárga elektromos autót vezet. A negyedik képen ez a férfi, ő egy kék autót vezet, és szerintem ez egy nem egy terepjáró, de mondhatom, hogy egy városi terepjáró. Ez a terepjáró autó, de ez, amit ő vezet, ez egy városi terepjáró autó, tehát ő egy városi terepjáró autót vezet. Igazából magyarul is mondjuk, hogy ez egy crossover, egy crossovert vezet, méghozzá az autópályán. Láthatod, hogy itt az autópályán vezet. Az autópálya. Az autópálya ugye az a rész, ahol sok sáv, 2, 3, 4 sáv van egymás mellett. Magyarországon jellemzően csak 2 sáv. Ez nem Amerika, hogy 4, 5, 6 sáv van egymás mellett, nem így van. Magyarországon nem így van. Magyarországon jellemzően 2 sáv van egymás mellett, 2 sáv van egymás mellett az autópályán. Ez például ide van írva, hogy ez az M1-es autópálya Magyarországon. Tehát ő itt az autópályán egy kék városi terepjárót vezet. Látod, ez a kép, ez furcsa, és nem igazi, ezt AI készítette ezt a képet. Azért furcsa, mert itt az autópályán ezek az autók errefele jönnek, és a túloldalon, a másik oldalt, azok az autók is errefele mennek, ez nem igaz. Ez így nem igaz. És közben az történik a képen, tehát nézzük meg, hogy eddig mit láttunk. Ez a férfi, ez egy autót vezet, méghozzá ez a férfi ezen a második képen egy piros teherautót, vagy egy piros kamiont vezet. A harmadik képen a nő egy
sárga elektromos autót vezet, a negyedik képen pedig a férj, igazából férj, valószínűleg ők férj és feleség. Ők házasok, és szerintem ő a férj, ő pedig a feleség. És itt a férj, a férfi, ő egy kék terepjárót vezet az autópályán. Az ötödik képen azt látjuk, hogy a férfi továbbra is vezeti ezt az autót, és közben a felesége telefonál. Valaminek megörült. A férfi vezeti ezt az autót, és a felesége közben telefonál. Figyeld meg, hogy amikor azt mondom, hogy egy autót, ez a férfi egy autót vezet, de amikor azt mondom, hogy azt az autót, vagy ezt az autót, a férfi ezt az autót vezeti. A férfi ezt az autót vezeti. Különböző formái vannak ugye a magyarban az igének, and it depends if it's like general or it's pointing for something, és van olyan, hogy ő vezet, ez a férfi vezet, vagy ő ezt vezeti. De teljesen oké. Majd meg fogod szokni ezeket a különböző formákat. És akkor az történik itt a képen, a hatodik képen, hogy a férfi vezeti az autót, a felesége telefonál, és közben nagyon hangosan beszél. Nagyon hangosan beszél, és a kezével még mutogat is. És ez a férfit zavarja. Tehát, hogy a felesége hangosan telefonál, hangosan beszél, és ez zavarja a férfit. Neki ez nem tetszik. Nagyon, nagyon hangos. Nagyon hangos, ahogy beszélsz, meg itt mutogatsz, próbálok az útra figyelni, és ez a férfit zavarja, hogy a felesége ennyire hangosan beszél. A nyolcadik képen látom, hogy a férj, a férfi megpróbál, he's trying, megpróbál az útra figyelni, de a felesége még mindig továbbra is nagyon hangosan beszél. A férfi továbbra is vezeti az autót, közben a felesége hangosan beszél, és ezért a férfinek nagyon nehéz koncentrálnia. Próbál koncentrálni, de nehéz neki koncentrálnia. Tehát the man is driving the car, the wife is speaking loudly. For this reason, for the husband, for him, it's quite difficult to concentrate. Tehát a férfi itt egy autót vezet, a második képen itt egy piros teherautót, egy piros kamiont vezet, itt a harmadik képen a nő egy sárga elektromos autót vezet, utána itt van ez a férfi, aki egy városi terepjárót vezet itt az autópályán, és itt autóznak ezen az autópályán. Nem látom pontosan, de szerintem 2 sáv van. 2 sáv megy az autópályán, 1, 2. A férfi, amikor vezet, vagy vezeti ezt az autót, akkor a feleség közben telefonál, és a feleség az úgy telefonál, hogy nagyon hangosan beszél, és a kezével pedig mutogat. Ez a férfit egy kicsit zavarja, nem jó ez így, nem jó ez így, és ezért nagyon nehéz a férfinek az útra figyelni, és nagyon nehéz neki koncentrálnia. De a felesége továbbra is beszél, és hangosan beszél a telefonba. Oké. Nézzük meg ugyanezt a történetet múlt időben. Tehát most már ez az egész megtörtént, egy kicsit az időben előre megyünk, és most úgy mondom el, hogy mi történt ezen a képen. Mi történt ezen a képen? Nézzük meg, hogy mi történt ezen a képen. Már megtörtént. Mi történt? Az történt, hogy ez a férfi, ez egy autót vezetett. Ez a férfi egy autót vezetett, előtte beült az autóba, ő beült az autóba, becsatolta az övet, becsatolta az övet, mondhatom azt is, hogy bekötötte magát, ez is egy kifejezés, és egy autót vezetett. A második képen ő egy kamiont vezetett, vagy egy teherautót vezetett. A harmadik képen ez a nő, ő egy elektromos autót vezetett. Ő egy elektromos autót vezetett.
A negyedik képen ez a férfi egy kék városi terepjárót vezetett, méghozzá ezt az autópályán vezette. Tehát ez itt az autópályán 2 sáv van egymás mellett. Ez nem egy igazi autópálya, amit itt látunk, azért, mert ezek az autók is errefele jönnek, és a másik autók is errefele jönnek. A középső képen, ez itt a középső kép, ez itt ugye a felső kép, felső 3 kép, ez itt az alsó 3 kép, bal oldalt is van 3 kép, jobb oldalt is van 3 kép, ez itt a középső kép. Mi történt ezen a képen? Ezen az történt, hogy a férfi vezetett, és közben a felesége telefonált. És ő nem csak, hogy telefonált, de a felesége, ő közben hangosan beszélt, és a kezével mutogatott, mimikált, így igazából hadonászott a kezével, mutogatott a kezével, és hangosan beszélt, ami a férfit egy kicsit zavarta. Nagyon hangosan beszélsz. Én próbálok figyelni az útra, a férfi mit csinált? Ő próbált figyelni az útra, de a felesége, ő nem figyelt a férfire, nem figyelt a férjére, ő csak hangosan beszélt tovább, és nagyon, nagyon mutogatott is. Ezért a férfinek nehéz volt az útra koncentrálnia. Oké, ez a story. We have 2 more series of pictures and many example sentences with the word vezetni, and also the different forms of the verb vezetni. If you are interested in this video, there's a school group that I created, and you can find the rest of the video there. If you click below, you can find out more information about the school group.